Ebben a jelenlegi pillanatban ez a háború a vége fele tart, mivel ezt az árnyékhatalom tagjai, vezetői is érzik, tudják, tisztában vannak vele, ezért van ez a felfokozott hisztéria. Ugyanis ők mindig is az emberi elmét próbálták befolyásolni, elsősorban a félelemkeltés révén. Ez egyben nekik táplálék is, tehát az energia, másrészt pedig minél inkább fél valaki, annál könnyebben befolyásolható. Tehát akkor már nem a lelki, úgymond ösztöne irányítja, hanem a túlélés vezérli. Sajnos ez van. Viszont azt is el kell mondani, hogy a megoldás is szakrális. Amikor problémával találkozunk, akkor már tudjuk, hogy na, akkor őnekik már van tervük, hogy ezt hogy kell megoldani, és ugye aki bajban van, az mindig a legelső, tehát a fuldokló ember is a legelső kéz után fog nyúlni. Itt is ez a mechanizmus működött. Na de, mint mondtam, ez egy ciklus, aminek a befolyása nem az ő kezükben van. Hogy ez mikor ér véget, illetve mi jön utána. Ez egy elrendelt, teremtő által elrendelt ciklus volt. Ennek vége van, tehát nem tudják megállítani ezt a változást. Ilyen kihívásokra milyen választ lehet adni? Mi a megoldás? Hát nyilván nem az, hogy az ő módszereikkel harcolunk, mert akkor ezt az egész mérkőzést azon a szinten fogjuk tartani, hanem egy ennél magasabb erkölcsi szintre lehet szükség ahhoz, hogy ezt megoldjuk, vagy ezen felemelkedjünk. És ezért gondolom azt, hogy mivel nekünk több ezer éves történelmi hagyományunk, az kiít a múltunk, az örökségünk, ami nem csak harcászati, nem csak kulturális, nem csak gazdasági, hanem jogi értelemben is egy alap, korábbi, mint mondjuk a római jog, meg a tartalma is ugye súlyosabb. Ezekhez a szakrális rendhez való tartozást kifejező, úgymond szkíta örökségünkhöz nyugodtan nyúlhatunk tanulási szándékkal. Tehát nem arról van szó, hogy mindenki költözön ki jurtába és visszamegyünk 3000 évvel ezelőtti életszínvonalunkhoz, nem, hanem azokat az elveket, azokat főleg az erkölcsi elveket, amit az őseink vallottak, azokat próbáljuk mi is megvallani, és hozzáigazítani a mai kor igényeihez. Ami nagyon fontos, hogy és ne csak szajkózzuk, mondjuk, hanem tetteinkkel is valósítsuk meg.